Budai annál inkább rámegy. Utána nyargal a labdának, és a magyar térfélen szerzi meg. Kásnak teszi Puskás, a mi térfelünkről indul el vele. Laposan gurítja Kocsis lábára, Kocsis laposan tovább Bozsiknak, Bozsik laposan tovább Hidegkutinak, Hidegkuti laposan tovább Budainak, így laposan, na most laposan Cibornak, Cibor elmegy a labdával, nincsen rajta senki, a jobb szélső helyén van pillanatban. Cibor most az alapvonalról Puskásnak adja, Puskás csinál, lő, gól! 3-1 gól! Puskás kikelezi az egész jugoszláv védelmet. Már ott van a 16-oson belül, kikelezi a kaput, lő, gól! Budai ide, befelé, Kocsis, fejez, hátrafelé a labdát, Puskás megállítja, maga elé teszi, aztán keres, most lő, és a lábak között megtalálja. Puskás mesti labdával többteti Budai. Budai leállítja a 16-os oldalvonalánál, vagy magatással játszik össze, Balotás befelé küldje Puskásnak, na most egy kell, aztán lövés, gól! 3-0! Szabadrugás a Miguel javára, tehát itt egy 20 méterre, 25 méterre Meri kapiától. Kocsi készülődik neki a labda elrugásának, Puskás feledek el a gól! Gól! Puskás az ellenszerítő Rice ellen, szeretett a labda! Beéleszt a labda, Budai laposan továbbadja, Bozsik a jobb vezetektől elér, aztán Puskásig a labda közeledik a 16-oshoz, lövés, gól! Majdnem vagy, gyerünk tovább, újra a Puskásnál a labda, lövés, gól! Rice alatt, a Zakariás oldja meg, fölszabadít Puskásnak. Azonban újra angol játékos lábára kerül, végül azonban előre száll a labda a magyar játékosoknak, Puskás de pillanatban lő, gól! Bozsiktól Hidegkuti kapja, majd újra Puskásé. Öcsi átjátsza a védőket, és nagyszerű gólt lő az első félidő 17. percében. 2-0-ra vezetünk.